Sziasztok, itt újra én vagyok. Nem ment fel a videóm, mert egy kis hiba véget lett valami. Hát nem is tudom, miről csináljunk videót. Mondjuk arról csinálok egy videót, hogy rakjunk be Counterba skineket. Először is belemegyünk az internetbe. De beírjuk, most tényleg az már el van szévelve, hogy game banana, oda beírjátok azt, és itt vannak a skinek. Nos, hát itt oldalt kiválasszuk először, hogy Counter 1.6-ba, és nem is tudom milyen skint válaszolunk most ki. Mondjuk választhatunk ki egy handset. Nem választunk handset, inkább nem, ez nem volt nem jó. Van benne Minecraftos is, de nem jó. M3-at mondjuk. Nem. Ilyesmik lennének. Szerintem választom ezt. Nos, ez amikor megvan, akkor itt van egy olyan, hogy download 2 mega. oda rá kell menni. És most itt várok egy ideig, nem tudom, most megint mit buggol. Mindegy, most már töltsed. Na. És itt ezt várni kell, számol vissza 10 másodperctől, és aztán lehet csak letölteni. Látjátok itt a 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, 0. Na, aztán ide rákattintunk, Save Files, most én nekem ide lesz állóva, úgyhogy M3-as. Save. Na most ez kész. Akkor már nekem nem is kell tovább az internet. Ide belemék, most én nekem ide, és M3-as olyat keresek. Mindjárt megkeresem. M3-as itt van. Ez lenne az. Így először kibontom. Na, látjátok, kibontottam. M3. És itt vannak ezek. Mi van? Ilyet tudom, ez nem is az. Várjunk, most erre még nem jöttem rá, hogy ezeket hogy kell, még most megpróbálom, hogy hátra így jó lesz. Aztán csak így belemegyünk ide, és cheat trike, és van itt egy olyan, hogy models. Oda belemegyünk, és most én nem tudom, hogy hova kell rakjam. És ezt nem tudom, hogy szóval rakjam, és ezért még nem vagyok benne, de úgy gondolom ide kell berakni. És aztán amikor leraktam, de ez mindegy, és akkor belelépünk a játékba. Nekem is kell tovább. És ez nem lesz olyan videó, ez is kb. Egy 7 perces, amilyen múltkori volt, az nem ment fel YouTube-ra. Mert volt egy kis hibám. Nos, hát F-game-el mutassam meg. New game-et. Jó, csak akkor beállítok valamit. Na. Akkor start. Jó, ez csak egy kis csalás, hogy legyen több pénzet kezdőlegesen, de én ezt általában beszoktam állítani, meg minden. Oda mindegy, hogy mennyit írtok be, mert a maximum az azt hiszem 10.000, 16.000. Milyen CD-kei kellenek? Start. Cödökei. De nem értje. Nem érti, hogy nem azon akarok játszani, hanem akkor gyerek a Dust 2002-re. Hát nem tudom mi van. Akkor mutatok nektek egy szervert. Good Nothing server. Nothing server. Hát mindegy, ez csak egy ilyen kisebb videó lett. Na, ez arról szólt, hogy rakjunk be Counterba kinézeteket. Na, sziasztok!